Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, a hard-hitting young fighter from Azerbaijan, Tayfur Aliyev. Oymak ritmimizle kanatlı ben baslıyım. Can diyarım Azerbaycanlıyım. Bizleri iki kuşak değerli eleganlıyım. Biz kibarık bizlere Kafkaslıyım. Oymak ritmimizle kanatlı ben baslıyım. Can diyarım Azerbaycanlıyım. Bizleri iki kuşak değerli eleganlıyım. Salamlar olsun bütün Kafkas'ın ellerine. Eşk olsun bütün yiğit erenlerine. Halklara, toplumlara, cemi milletlerine. Ben suban bu yerlerine, Azeri Türklerine. És már is jön a piros sarokba az ígéretes magyar tehetség. And now his opponent making his way to the red corner, a promising fighter from Hungary, Kovács, the fearless Cruzito. Hölgyeim és uraim, ez a Hell Boxing Kings döntője a könnyű súly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the Hell Boxing Kings Grand Final in the lightweight division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 27 éves, 171 cm magas, a mérlegelésen 60,2 kg súlyú azeri versenyző. Fighting out of the blue corner, at 27 years of age, he stands 171 centimeters tall and weighed in at 60.2 kilograms. Fighting out of Nakhchivan, Azerbaijan, he is Tayfur Aliyev! És az ellenfele a piros sarokban, a 20 éves, 172 cm magas, a mérlegelésen 60,8 kg súlyú magyar versenyző. And his opponent, fighting out of the red corner, at 20 years of age, he stands 172 centimeters tall and weighed in at 60.8 kilograms. Fighting out of Budapest, Hungary, presenting Kovács, the fearless Cruzito! És a mérkőzés vezetőbírója, and your referee in charge, Sasvári Tamás. Face to face. Okay, gentlemen, clear fight, please. No head, no low move, no rabbit punch. Shake down, good luck. Ez megint egy nagyon kemény mérkőzés, ami előtt állunk, hiszen ebben a súlycsoportban iszonyú jó bunyósokkal volt tele a Hell Boxing Kings. Hajjaj, és micsoda csaták, micsoda tűzijáték volt eddig könnyű súlyban. Kovács Cruzito volt eddig a leginkább az, aki mindig begyújtotta a rakétákat, és hát nyilván Tayfur Aliyev is. És többször volt, hogy vert helyzetből emelkedett fel, és nyerte meg aztán a mérkőzés. Ugye múlt héten Oláh Levente ellen volt egy elképesztő csatája, amiben hát meg is sérült elég csúnyán a szeme, ezt szerencsére sikerült rendbe hozni. Most még nehezebb dolga lesz. Nagyon komoly ellenfeleket győzött le eddig Kovács Cruzito, többek között egy szerb bajnokot, akinek rendkívüli komoly nemzetközi eredményei voltak, és aki kétszer padlóra küldte az első menetben még júniusban, és onnan fordította meg a mérkőzést, aztán jött ugye Daniel Asanova, 6-szoros Európa bajnok, bolgár, akit szintén, és utána pedig az ifjúsági Európa bajnok Oláh Leventét. Egy nagyon nagy ütővel van viszont most dolga is, vagy hát nem most, megint dolga Kovács Cruzitónak.
Tayfur Aliyev egy nagyon-nagyon tapasztalt versenyző, rengeteg amatőr mérkőzéssel a háta mögött. Most szépen dolgozott belül mind a két versenyző. Az azeri Óriási felütéseket üt versenyzőnek nem lesz Tayfurnak nem lesz egyébként annyira szokatlan, hiszen a félprofi szervezetnél a VBS és az APB-ben is boxolt már. Korábban pedig londoni olimpiát is megjárta. Szóval a tapasztalat. Az évek, igen. a tapasztalat mind az ő oldalán van. Viszont itt meg van egy hihetetlenül elszánt Kovács Cruzito a Vasasból. A maga 19 esztendejével. Kovács Cruzito akár az oroszlán szívű becenevet is felvehette volna. Hú, de kemény balhorog a Viszont a részéről. félelem nélkül itt vette fel, és Igen. tényleg Mindkettő igaz rá. Főleg az első menetekben szokott életveszélyes lenni Tayfur Aliyev. Kíváncsi leszek, mert őt sem láttam még 6 menetet boxolni, mint ahogy természetesen Cruzitót sem. most megint egy szeret ütöttek és találtak. Nagyon-nagyon jó a küzdelem már is. Olyan szépen talált Cruzito. Legmagasabb szinten folyik a mérkőzés. Megvan a sebesség is, megvan az ütőerő is. És ami jó hír, nézd meg, hogy szinte teljesen beforta a sebe Kovács Cruzitónak. Nagyon-nagyon jó, hogy ez nem fogja befolyásolni nagy eséllyel a mérkőzést. Döntsön a tudás. Szépeket találnak oda-vissza mindketten. Sok tapogatózó ütés. Nem ismerkednek egymással. Lement úgy a 3 menet, hogy folyamatosan ütöttek, de most felrepett, visszajött az a sérülés, amit ugye említettél sajnos. Igen. Ezt sajnálom. Reményeim szerint Cutman jó végzi majd a dolgát, és miért ne végezni Beszéltem jól. Kovács Armandal, apukájával, edzőjével, és ők mondták, hogy ők fel vannak arra készülve, hogyha ez újra lereped, épp ezért már az elején nagy lendülettel esnek majd neki, tehát egy nagy tempót diktálnak, hogyha esetlegesen idő előtt véget ér, akkor az első meneteket mindenféleképpen elvigyék. Hát itt azt gondolom, mint ahogy megállapítottuk a Petrunovákék mérkőzésén, ugye Buzarafi Petrunovák, hogy érződött, hogy ők azért 6 menetre készülnek. Hát természetesen 6 menetre készül Tayfur Aliyev és Kovács Cruzito is, de ennek nyoma se volt, hiszen akkora tempót diktáltak. Igen, most itt látszik a felvételen és a sérülése Cruzitónak, de hát múltkor is sikerült a vérzést elállítani, reméljük most is így lesz. Menet. Egy nagyon jó első menetet láttunk. Ragadni kell Tayfurra. Jól csinálja Tayfur egyébként, pont ezt akadályozva Szépen meg, hogy az első távol kézzel, tartja igen, magát. igen. Lábon is szépen mozog. Nagyon jó bunyos Aliyev. 8 évvel idősebb Cruzitónál. Cruzito berobbant egyébként a felnőtt élmezőnybe. Egy férfi és egy gyakorlatilag junior vagy még korosztályos versenyző. Edzője és egyben édesapja Kovács Armand emlékeztetett rá, hogy emlékszem, hogy amikor februárban még szakkommentátorként voltam jelen a bocskai bajnokságon, akkor azt mondtam, hogy Cruzitót meg kell jegyezni, Cruzito nevét, mert hogy le fogja tenni a névjegyét. Hát én azt gondolom, hogy már letette. Nem, hogy letette, hanem olyan vastag tollal írta alá. Nézd meg, ott van rajta ragad, mint a matrica. Nem enged teret, vagy legalábbis próbálja lezárni a teret, de hát nagyon jó mozog lábon Aliyev. Nincs célpont. Hát Cruzitóval leállni, verekedni csak telibe, az nem biztos, hogy kifizetődő bárkinek. Nem jött be Olálevinek sem. Most szépen zárt a Cruzito. De kemény volt ez is, ez a balos most Aliyevtől. Ő ütés ellép. Nem maradott, hogy nem ad. Kemény bóló csapott. Nem nagyon ad kétszer teret. is. Eddig. Mondjuk tudjuk, hogy
Nyilván nem világbajnoki meccs, nem 12 menetről beszélünk, de azért 6 menet, nagyon messze van még a vége, és Cruzito nem hagy pihenni. Igen, szépen talált megint az ellenfél, Aliyev. Igen, ez egy szép felütés volt. Kicsit mélyre csúszott most Aliyev ütése. Igen, ezeket a jobb csapottakat húzza meg nagyon Aliyev, és utána ellép egyből. Jó, most nagyon jó volt, mintha meg is fogta volna egy pillanatra Cruzito. Az szépen. bizony landolt, az a jobb kéz. Most kell rajta lenni, ott a sarok. Jobbakat húzgálja meg, de látszik a fáradtság azért Aliyeven. De látod, ütéssel megy el, tehát hogy úgy Igen. távozik el, hogy azért nehogy kapjon, inkább ő is üt. 15 másodpercen belül vagyunk a második menetben. Picivel jobb volt talán, mint az első menet, de még mindig nem érzem, hogy az történne egyértelműen, amit Cruzito szeretne. Most megint szépen talált. A kemény nagy ütések ebben a menetben Kovács Cruzitótól érkeztek. Aliyev azt gondolom, hogy ebben a menetben hatékonyabb volt, de hát még 4 menet van hátra, és Cruzito sérülés ide, sérülés oda, nem fog lassulni szerintem. És a nem jó hír, hogy ütéstől repett fel. Ütéstől repett fel. De nem... Hát igen, szemhéj szinte, ha jól látom. Most itt csak a szorító sarokba állni, de eléggé nagy és Hosszú. mély az a seb. Igen. Reméljük, hogy... Hát ha nem kap rá ütést, akkor az olyan nagy baj nincsen. Most már arra is figyelni kell. Plusz egy extra feladat. Igen. Amúgy sem könnyű feladatok mellé. Nagyon jó bunyós van most is, mint ahogy eddig. Talán elmondhatom egyébként, hogy ebben a Hellboxing Kings versenyben, a döntőben lévő versenyzőknél a legnehezebb ág, a legnehezebb és legjobb versenyzők folyamatosan talán Cruzitónak jutottak, aki lépcsőfokról lépcsőfokra, de ezek azt a Mind a ketten találtak. mekkora balkéz volt Cruzitól beköszönőben. Cruzitóé volt a látványosabb. Húzgálja a fedezéket, egyébként ez szép volt, nem tudom mennyire látták a nézők, hogy egyik kézzel húzta a fedezéket, másikkal támadott Aliyev, ez egy kis csemege, amit ritkán látunk, és jó volt a fejrefelütés Aliyevtől. Fú, most a kontra jobb is. Ott a sarok. Igen, Ugrással jött ki érezte, hogy Aliyev. Valamit egérszorítóba. ott kell csinálni. Szép volt ez a felütés is Aliyevtől. Most szépeket Variatív találgat. bunyója van. Igen. Színes, szép bunyót mutat be. Megint a fejre felütés ott volt. Fogásért és tarkóütésért Igen. jelmeztetik mindkét versenyzőt. De jó volt az a Keményen. felütés a Igen. szerencsére. Ó, ez most viszont pontosan talált. Szinte minden ütése ott van Aliyevnek, most ebben a menetben nagyon hatékony. És nem fárad. Nem annyira, mint amennyire szeretnénk, vagy amennyire kellene. De az biztos, hogy Kovács Cruzito nem hagyja őt pihenni. Megint fog Aliyev. Másodszor figyelmeztetik, már nem olyan vészes ez a szabálytalanság. Folyamatosan nyomás alatt tartja Cruzito, de egyelőre nem tud odaférkőzni olyan közel, hogy olyan pontosan tudjon találni, mint ahogy volt egyszer-kétszer az előző menetekben. Most egy kicsit statikus, bár tegyük hozzá, hogy lehet, hogy most ebben a menetben kevesebbet talál Cruzito, de hát, mint ahogy elmondtuk, még ezt követően még 3 menet, és az állandó előre nyomulást. Nagyon pontosan talált, szépen ráhúzta a jobb csapotra Aliyev Cruzitót. Kirakta a bal kezét, és amikor elindult Cruzito, az a testütés is jó volt. Egyelőre nagyon egybe van Aliyev, látszik, hogy minden ütésének úgymond szeme van. Szép volt, szép meg kell volt. dicsérni. Igen. Ahogy dukkingolt. Ahogy most viszont tett elébe merte! Igen, ez Most nagy pont volt. egyszerre Itt ütöttek, és még mindig Cruzito egy picit talált. meg lenne, ugye? Legyen így? Nem véletlenül fog. Igen. Hát tapasztalt róka. Hát azért egy azeri bajnokságban lehet tapasztalatot szerezni. Bizony.
És mint a fáradna Aliyev egy picit, mint hogyha már nagyobb lenne az a levegővétel. Megint szépen talált itt a végén az utolsó ütés Kruzitoé. És annyit csak, hogy itt előbb elnézést kérek a nézőktől, rosszul mondtam, a Tokiói olimpiának volt a résztvevője Tayfur Aliyev. Londonban. Igen, nem, bocsánat, az semmi gond. ott ez egy... Hát benéztem. Azt figyelte. Akkor igen. Kapott kedvet. Nézte Zsuratonit, ahogy a... Igen, 2012. Igen. De volt már U22-es EB második, és EB harmadik is a felnőttek között, szóval komoly eredménylistája van. Nagyon jó munkát végeznek a sarokban. Látszik, hogy nem romlott az állapota a sebnek, ami ugye kinyílt, talán a második menetben. Igen. És így is szokott lenni általában két menet után, ez volt az én tapasztalatom is, hogy első menetben még nem nagyon lehet elállítani a vérzést. Ó, megint szép volt az a felütés, sajnos. Erre rágyalogolt Kruzito. Szépen elhajolt az ütés elől. Most talált egyet, bár ez inkább tarkos volt. Elcsúszott Aliyev ütése. Pedig be is lett mondva, hogy erre jobb csapotot fog majd ütni Aliyev, és tényleg azt ütötte. Most viszont egy felütést. Igen. Színes bunyót mutat be, nagyon választékos, igazi csemege egyébként. És tud melózni belharcban is, kívülről is tud ütést indítani. Jól tartja a távolságot, szépen veszi ki magát, jó bunyós. Az. Természetesen Kruzito is, csak most az ő rombolása, ha úgy tetszik, most kevésbé érvényesült ez idáig. A 6 menet, ez talán neki dolgozik, hiszen igen. Ha tudja tartani ezt a pressziót, akkor előbb-utóbb csak elfárad. Hatalmas harcos Kruzito, teljesen mindegy, mennyi lesz hátra a mérkőzésből, az utolsó pillanatig veszélyben van az ellenfele, legyen az bárki. És ez esetben Tayfur Aliyev, még ha most ő is érvényesül. Nem tudja igazán hatékonyan lezárni egyelőre a szöget Kruzito, egy picit lekésik az ellépések elől. Hoppá. Sportszerű volt Aliyev, megállt most egyből, ahogy beleesett az ütésbe Kruzito, és így került kötélen kívülre egy picit. És látszik Aliyeven egyébként, hogy ritmust vált folyamatosan, mint most is, laza. Egy-egy laza. De nincs benne az a gyilkos ösztön, nem megy vissza. Igen. Hát azért tudja ő, hogy még itt ez negyedik menet, még kettő. Még hát nincs megsebezve az ellenfél egyik oldalon sem. Még mind a kettőnek a lelke még épp. Szép volt most mind a két oldalról. Tayfurnál a felütés. Ó, de szépen gurulgat Tayfur ezekkel az kikacsintotta vagy a fotósokra, vagy a sarokra Tayfur Aliyev. Ez is kemény volt testre. Jó ütemes felütés volt. Kellenének a pontos, tiszta találatok Kruzitótól. Ő megy előre, de többet üt, és talán többet is talál. És kemény jobbal talált Aliyev. Igen, hát amíg Ola Levente odaállt verekedni Kruzitóval, és ez lett a veszte, addig pontosan tudja Tayfur Aliyev, hogy ez nem lehet nyerő taktika. Oly, de szép volt itt a végén Kruzitótól ez a széles jobb csapott, ami talált is. Nagyon fáradtnak tűnik egyébként Aliyev azzal együtt, hogy ezt a menetet véleményem szerint, vagy legalábbis hatékonyabbnak tűnt számomra ebben a menetben is. Mégis azt kell mondjam, hogy fáradt, egyértelműen látszik. Hát a presszió az rajta van, tehát folyamatosan 4 menet óta folyamatosan tolja maga előtt Kruzito Aliyevet. De kevés a pontos tiszta találat, ami azért rombolná a kondit is. Hát látjuk itt az előző mérkőzéseken, hogy amikor valaki nagyon el lett találva, akkor annak azért fogyott rendesen a kondíciója, meg a hite. Bizony. A hit, a magunkba vetett hit az, hogyha csorbul, akkor hihetetlen módon elfogy a kondi. Elfogy abban a pillanatban a kondi. Az életkedv.
és a küzdeni akarás. Na jöjjön akkor az újabb, egyben 5. menet. Igen. Ilyen se volt még egyikőjük életében sem. Hál' Istennek úgy tűnik, hogy nem a seb lesz az, ami eldönti a végeredményt. Cruzito szemöldökén. Kemény jobbos Alijevtől. Most combon vágta gyakorlatilag itt pont előttünk Cruzitót Alijev. Hát most ilyenkor nincs idő bocsánatkérésre. Igen. Nem áll meg egy másodperc sem Picit most, ilyen igen. bika viadal jellege van most, hogy Cruzito mint egy bika rohamoz előre. De le kéne valahogy zárni a menekülési útvonalakat, a szögeket. Nehéz, nagyon jó, nagyon-nagyon tapasztalt, nagyon jó mozoglábon Hát Alijev ehhez kell a egyébként. rutin. Tehát ha majd még egy 3 évvel később találkoznának, akkor már valószínűleg más lenne. Igen, igen. Most egyelőre erőből terel, de sokszor kicsúszik a kezei közül, kezei elől Alijev. Minden ütése, szinte minden ütése talál Alijevnek, nem nagyon van eldobott vagy Mikor luftos ütése. elkezdeni az akcióját Cruzito, addigra már nincs ott. Jól vette ki magát, szépen hajong a törzsből megint Alijev. De ott van rajta Cruzito, továbbra se hagy nyugtot. Leforgatta őt Alijev. Ezeket a fejrefelütéseket is nagyon szépen üti meg egyébként. Nagyon jó anyag Kovács Cruzito, de még sokat kell, és lehet is rajta melózni, hogy az ilyen feladatokat meg tudja könnyebben oldani. Az erőakarat megvan benne. Most megint ő kapott. Mondom, hihetetlen menetelésen van túl egyébként Cruzito, nagyon-nagyon nagy neveket vert meg. Tényleg olyanokat, hogy mondhatom azt, hogy papírforma szerint nem ő volt az esélyes azokon a mérkőzéseken, mégis bizonyította rendre, sorra, mérkőzésről mérkőzésre, Hogy a szíve óriási. hogy óriási a szíve, és itt vagyok. Aztán meg a szakma majd mögé rakja még, amit mögé kell. Az ütőerő is megvan már, a szív is megvan. Nagy tehetség, bátran kijelenthetjük. És ő is, ahogy elmondtuk, ugye 20 éves, fiatal, egy nagyon jó generáció tagja. Egyébként boxfamiliából már az ősök is boxoltak, már a nagyszülők is, sőt más rokoni ágakon is volt. Képzeld el, Pisti, hogy az 1970-es junior Európa bajnokságon, a Miskolcin volt rokoni szál. És a többiek. Igen, igen. Volt rokoni szálon Európa bajnok, szóval Ott Kovács nem volt Európa bajnok. nem, de más, tehát igen. rokoni szál volt, igen. Miközben ezt mi átbeszéltük, eltelt egy újabb menet. Sok az akció, de sajnos ezeknek az akcióknak a jelentős részét nem mi fejezzük be, hanem Tayfur Alijev, Hatékonyabb versenyző. Jön a Jön a 6. menet. Most már nem nagyon látom, hogy elfáradna, vagy ennél lényegesen jobban elfáradna. Ezen a 3 percen azt gondolom, még ha nagyon fáradt lenne, és átlendíteni a szíve Igen. Tayfurt is. És ugye most megint egy olyan mérkőzésen vagyunk, hogy ha én lennék Tayfur Alijev, akkor úgy érezném, hogy nem kell már sokkal többet beletennem, és ennek tükrében valószínűleg a harcmodort is úgy állítanám be, hogy most már legyen meg ez a menet. Cruzito viszont mindent egy lapra tesz fel. Nagyon jó mérkőzést látunk egyébként. Nagyon jó mérkőzést mindkettőjük részéről. Hihetetlen akaratot és elszántságot, de jelenállás szerint a virtuozitás az inkább Tayfur felé billenti a mérleget, és az eredményesség, amit én látok itt, vagy mi látunk itt. És nézd meg! Lehet, hogy meghallották a sarokban, amit te mondtál. Nézd, egy 27 éves versenyző már annyi mindent látott, hogy ő ezt már annélkül is tudja, hogy én mondjuk orosz nyelven elmondtam volna az azeri saroknak, hogy mit kell tenni ilyenkor, valószínűleg ők ezt pontosan tudják. Egy 6. menetet ezt most úgy kell lehozni, hogy Cruzitónak ne adjunk esélyt arra, hogy egy pontos találattal megfordítsa az egészet.
Ugye más volt a helyzet az előbb Mester Somáéknál, mert ott mind a két versenyzőnek még hozzá kellett tenni valamit Bizony. a 6. menethez. És sajnos És hozzá is nem tett. Somának Fog sikerült. gratulálni. De ez egy hatalmas csata volt az is, és ez is egy nagyszerű mérkőzés egyébként. Egy percet már lehúzott belőle. Azért Anyatoni vagy nem, Aliyev, nem. annak ellenére, hogy vagy azzal együtt, hogy Keményen talált nagyon megint. sokat nem tett hozzá, de eltelt egy perc. És ott most már lassan másfél. Az edzője mondja neki, hogy ez az Aliyev, szuper, jól csinálod, elégedettek vele. Legelégedettebb akkor lennének, hogyha a hátralévő másfél percben el is engedte volna Kruzitót. Innen nem lehet, ebből a távolságból nem lehet eltalálni. Menet fele van hátra, a könnyűsúlyú döntő utolsó Van-e menetéből. még annyi Kovács Kruzitóban, hogy valahogy pont olyan közel kerülni, hogy még ne tudják lefogni, de már azért, vagy de még azért ütni tudjon. Nagyon egybe van még mindig, hiába fáradt Aliyev, és most talált szépen Kruzitó, teszem hozzá. De még most megint fejrefelütésekkel jön vissza Aliyev, ő talált, most megszórja őt Kruzitó. Hát most már Kruzitó is fárad, de azért neki is a 6. menet az egy új élmény. Na most még egyszer neki lehetne ugrani. 50 másodperc van. Hát persze, hogy lefogja Aliyev. Valószínűleg életük sport szempontjából legfontosabb egy perce. És kedvezőbb helyzetben van az, akinek tördelni kell a bunyót. Most megint balruggal ő talált. Valakinek a fogvédője Nem baj, repült. nem baj. Kruzitóé, ha jól látom. Kruzitó. Nem hinném. De. De, ő lesz. Nem hiszem, hogy előfordult. Az biztos, hogy ez nem egy szándékos fogvédő kiköpés. Hát Hát ő biztos, lenne hogy az nem. utolsó a világon, aki szándékosan köp neki egy fogvédőt. Na, de azért Aliyev is beáll itt a végébe. Hát ha látunk már csodát. Igen, pár másodperc. De lehet, hogy most a csoda elmarad. Bár már az is egy óriási csoda, hogy egy 20 éves versenyző Angyalföldről, a Vasasból eljutott idáig, hogy oly nagy csatákat, de tényleg hatalmas meccseket megnyerve bejusson a döntőbe, ahol remekül szerepelt, és volt, egész biztos, hogy volt olyan menet, amit akár még el is vitt. Szorossá tudta tenni a mérkőzést, de ma még egyelőre Tayfur Aliyev nagyobb tudás birtokában van, és valószínűleg haza is viszi a $100,000, a Future Champion övet, na meg persze a Hell Boxing Kings trófeát. És azt sem lehet mondani, hogy nem megérdemelten. De várjuk meg azért természetesen a pontozóbírók Természetesen döntését. várjuk meg. Ezt láttuk mi, aztán ki tudja, mit láttak. a Tayfur kedves is egyébként nézők. nagyot menetel, de a legtöbb ellenfelénél azért érezhetően jobb volt technikailag elsősorban. Kovács Kruzitó pedig a szívével, akaratával és persze a kőkemény ütéseivel kerekedett felül eddig minden ellenfelén. Még számolgatják itt a zsűriasztalnál, Tóth Zsuzsa, a szövetség rendelt supervisor, a profi tagozatlan elnöke adja össze a pontokat. 6 menetről van szó, ha valaki megnyer minden menetet, akkor az 60 ponttal gazdagodik. Amennyiben nem, akkor ennek arányában kevesebbel. Na, akkor halljuk. Hát kíváncsian várom az eredményt, illetve várjuk az eredményt. Egy nagyon jó mérkőzést láthattunk megint. Most 60 kilós döntő eredményhirdetésére várunk, ahol az azeri Tayfur Aliyev és a magyar Kovács Kruzitó nál dől el, hogy kinek a derekára csatolják föl, vagy csatolja föl a WBO európai szekciónak vezetője, Kokó Kovács István, a WBO Future Champion övét, és kinek a vállára akasztják Hölgyeim a és Hell uraim! Boxing King szövet. A mérkőzés eredménye a pontozó lapok alapján. Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout. Olaszországból Luigi Boscarelli 56-58, 56-58. Csehországból Jaroszláv Zsak 57-57, 57-57. Olaszországból Matteo Montella
55-59, 55-59. Így a mérkőzés győztese többségi pontozással. Declaring a winner by majority decision. A 2024-es év Hell Boxing Kings könnyűsúlyú bajnoka, the 2024 Hell Boxing Kings Lightweight Champion, Tayfur Aliyev! Tayfur akarata érvényesült, ő talált többet, ő volt látványosabb a mérkőzés során, rengeteget mozogva lábon, nem engedte igazán kibontakoztatni Kovács Kruzitót, akinek igazából a harca mindene. Én azt gondolom, bárkivel, bármikor, bármilyen súlyba odaállna, hogy harcoljon egy nagyot. Ezt a harcot most bizonyos értelembe véve egy kicsit elvették tőle, hiszen hatástalanítani tudta őt többségében Tayfur Aliyev, de egy nagyon-nagyon jó mérkőzésen, és nem győzöm kiemelni, hogy mekkorát menetelt Kovács Kruzitó is. Bár most nem boldog, de legyél az, Kovács Kruzitó, igenis mosolyogjál, mert hatalmas eredményt értél el, gyönyörű az a menetelés, amit magad mögött tudhatsz. Büszke rád egész Magyarország, azt gondolom, kimondhatom mindenki helyett. És feltételezem, büszke egész Azerbajdzsán Tayfur Aliyevre, aki szintén hatalmas mérkőzések nyomán jutott el a Hell Boxing Kings könnyűsúlyú bajnoki címéig az edző nyakában. Hát így nem lesz könnyű a Hell Boxing Kings övet ráakasztani. Óriási azerbajdzsáni öröm, érthetően, hiszen azért egy olyan kapu nyílt ki, egy olyan kapun lépett be Tayfur Aliyev, ami csak nagyon keveseknek, egész pontosan 4 versenyzőnek adatik meg idén a boxolók közül.